time. It's time for us to grow. És azt mondtam a feleségemnek, itt az ideje, hogy nőjünk. So I said, I want to move to Clearwater, Florida. Floridába akarok költözni. From Seattle, Washington. Washingtonból, Seattleből. Too much rain. Túl sok eső. Florida, lots of sunshine. Floridába több a napsütés. I said, I want to move to Clearwater, Florida. I want to have my own business, and I want to make $1 million before I'm 40. Drágám, következő a program, Floridába költözünk, csinálunk egy üzletet, és mielőtt 40 éves leszek, megkeresem az első $1 millió. My wife goes, okay. Ezt értettétek? Remember, this is very important. Each one of you has a dream or a goal, right? Nagyon fontos, ugye mindegyikőtöknek van egy célja, egy elképzelése. Have you written it down? Leírtátok már? Do you think about it? Gondoltok rá? You really want? Okay, have you ever told somebody your dream or your goal and they said, that's stupid. Volt-e már olyan, hogy valakinek elmondtad a célodat, és így aláztad? So the rule to be successful is never tell a negative person your dream or your goal. Szóval a siker egyik kulcsa az, hogy soha nem mondd el egy negatív embernek a célodat. And the first time someone tells you you can't do something, don't tell them anything else. Ha valakinek elmondod mégis, és azt mondja, hogy ezt úgyse fogod megcsinálni, annak az embernek soha többet nem mond semmi ilyet. You need somebody that will say, that's a great goal. Olyan emberekre van szükséged, akik egyből azt mondják, hogy ez fantasztikus cél. You can do it. Meg tudod csinálni. It's possible. Lehetséges. Because the truth is, anything is possible. Mert az igazság az, hogy bármi lehetséges. So here I am. Tehát itt vagyok én. I make $1,000 a week. $1000 kerestem akkor, hetente. I made the owner of my company, I increased his salary 3 times. Tehát elérte a tulajdonosnál, hogy 3-szor emelték a bérét. I was in charge of PR, marketing and sales, one person. Egy személyben a PR, marketing és az értékesítésért felelős vezető volt. I tripled his income. 3-szoroztam a bevételét. My income stayed the same. Az én bevételem ugyanott maradt. I said, no more. Azt mondtam, hogy na, ebből elegem van. So I decided to move to Florida. Úgyhogy elmentem Floridába. I got fired the next day. Ahogy eldöntöttem, hogy elmegyek Floridába, másnap kirúgtak. Now I have no choice. Na most már nincs más választásom. The problem was I couldn't get a job in Florida, so I got a job in Virginia. De Floridában nem találtam munkát, úgyhogy elmentem Virginiába. So my wife and we didn't have any kids. Akkor még nem voltak gyerekeink. We moved across country to Virginia. Tehát végigutaztuk egész Amerikát Virginiáig. Not Florida. Nem Florida, másik irány. So I'm working for this other guy. Dolgozok ennek az illetőnek. In the first 2 weeks I'm going, I really hate this job. És az első 2 hétben azt gondoltam, hogy ezt a munkát tipikusan utálom. 2 weeks later I got fired again. 2 hét múlva kirúgott. Oh, and my wife was now pregnant. És abban 4 hétben sikerült teherbe ejteni a feleségemet, tehát még egy gyerek is jött. Úton volt. I have no money. Nincs pénzem. Big debts. Hatalmas adósságok. A little tiny car. Nagyon kicsi kocsi. A pregnant wife. És egy terhes feleség. And no house. És nincsen házam, lakásom. All right, who's worse off than that right now? Ki az, aki ennél szarabb, egyébként 60 millió forint tartozása volt akkor, tehát ki az, aki most szarabb állapotban van, mint ő akkor? Közületek. What are you, pregnant? Mi, te terhes vagy? So, we end up in Florida. Na, végül eljutunk Floridáig. And I meet this guy who had a big problem. És találkoztam egy illetővel, akinek volt egy nagyon nagy problémája. He had a sales company. Volt egy értékesítési csapata, egy cége. And they were losing money every week. És minden héten negatívban voltak, mert az értékesítők nem hoztak be annyit, hogy profitábilis legyen. So I sold him on the idea that I was perfect. Úgyhogy eladtam neki azt, hogy én tökéletes vagyok. And my wife and I went in together. És a feleséggel együtt. We started with 0 salespeople. 0 értékesítővel. Because I was building a separate sales division. Azért, mert egy különálló értékesítési csapatot csináltam. I hired and trained 25 salespeople. Felvettem és kiképeztem 25 értékesítőt. And I put the company into profit.
és egyből profitábilis lett a cég. But I negotiated my salary in a bonus. De elértem azt, hogy fixet is kaptam, meg bónuszt is. And I said, I get $1 for every sale I make you. Minden értékesítés után $1 kérek. So within a few weeks I was doing 1,000 sales. Néhány hét múlva 1000 értékesítést csinált a csapat hetente. In 3 months I was doing 6,000 sales a week. With 100 guys. Egy hét múlva 6000 értékesítést csináltak hetente. Now I'm making $6,000 a week. Tehát most már $6,000 keresek hetente. The most money I ever made in my life. A legtöbb pénz, amit valaha kerestem. So now we're paying our debts. Kifizettük az adósságainkat. My wife's belly is getting bigger. Jött a gyerek. We have a nice place to live. Van egy jó hely, ahol lakhatunk. Little car. Kicsi kocsi. And I realized that I still didn't have my own business. És rájöttem arra, hogy én azt akartam, hogy saját üzletem legyen, és ez még mindig nem az. So I went to one of the guys who I'd made a lot of sales for. Úgyhogy oda mentem egy illetőhöz, akinek rengeteget adtam el. I said, if you put up the money, I'll build you a company. Azt mondtam neki, ha belerakod a pénzedet a vállalkozásomba, akkor csendes társként felépítünk egy nagy céget. 50-50 partners. 50-50%-os részesedéssel. I said, okay. Jó. So started my company. Adott egy csomó pénzt, elkezdtem a saját üzletemet. 6 months later, I paid him back all his money. 6 hónap múlva az összes pénzt, amit befektetett, visszaadtam neki. 12 months later, 12 hónap múlva, I was 39 and a half. 39 és fél éves koromban, I made my first $1 million. megkerestem az első $1 millió. All because of you. The key to my success was belief in myself, trust in my wife. I had really good friends like Tamás around me. A sikerem titka az volt, hogy hittem magamba, nagyon jó a feleségem, és jó barátaim voltak, mint amilyen most Tamás. And I knew how to sell. De tudtam, hogy kell eladni. And I knew how to train others to sell. És azt is, hogyan kell kiképezni másokat ugyanerre. Because in order to make $1 million, I had 150 employees. Mert ahhoz, hogy ennyi pénzt csináljunk, 150 értékesítőre volt szükségem. I started with 0. Nullával kezdtem. And I hired and trained each guy myself. Én vettem fel az összeset, és én képeztem ki az összeset. Then I trained managers. I trained sales managers. Aztán utána értékesítési vezetőket képeztem. And when I met Tamás, I was like, oh my gosh, you think exactly like I think. És amikor velem találkozott, akkor arra jött rá, hogy pont ugyanúgy gondolkodunk. You train people just like I train people. Én is kiképzem az embereket, ahogy ő is kiképezte. So one of the things that people don't realize is that when you get successful, azt nem veszed észre néha, hogy amikor sikeres leszel, the very next thing I think about is how do I help other people be successful? hogy azon kezdünk gondolkodni, hogy de hogyan tudunk akkor most másoknak segíteni. I want to make 100 millionaires. Nekem most az a célom, hogy $100 millió most csináljak azzal, hogy segítek nekik így színpadról. Now I know some of you guys are millionaires already, right? Tehát tudom azt, hogy néhányattól közül ezt már elértétek. Yeah, you guys that are millionaires. You don't have to raise your hand. Nem kell felemelned a kezed, de azt majd úgyis lefényképezzük, ha valaki véletlenül. But everybody, who would like to be a millionaire? De ki szeretne tényleg milliómos lenni? Vagy Magyarországon ez már majdnem milliárdos. Okay. Some people will tell you that money doesn't make you happy. Néhány ember azt fogja mondani neked, hogy a pénz nem boldogít. This is true. Ez igaz. If you don't have love, and if you don't have friendship, and if you don't have nincsen szerelmed, kids, nincsenek barátaid, nincsenek. if you don't have the important things in life, money won't make you happy. Ha pénzen kívül nincsen fontos dolog az életedben, akkor a pénz nem fog boldogítani. But if you have a beautiful wife, and you have beautiful kids, and you have a lot of love, and you have no money, de hogyha egy csodálatos szerelmed van, szép gyerekeid, és nincsen pénzed, you're not really happy either. akkor boldog se leszel. If you can't pay rent this month, it's a problem. Ha nem tudod kifizetni a havi bérleti díjat, ugye? Vagy a rezsit. If you can't drive a nicer car, it's a little bit of a nem tudsz egy problem. szép autóba ülni. So the trick is to have it all. A lényeg az, hogy mind kell. You want $1 million in the bank? Akarsz $1 millió a bankban? You want your wife to love you?
Akarsz egy feleséget, hogy szeressen. You want your kids to be smart. Azt akarod, hogy a gyerekeid okosak legyenek. And you want good friends around the world. És jó barátokat akarsz világszerte. And if you have all that, it's fun. És hogyha ez megvan, akkor ezt úgy hívják, hogy élvezet. Because I didn't come here for the money. Mert én nem a pénzért jöttem. I came here for the experience of Budapest. Meg akartam tapasztalni Budapestet. Seriously. Komolyan. Asked my wife, I said, honey, we're going to Europe on vacation. Azt mondtam a feleségemnek, hogy jövünk vakációra. She's in charge of the money. She says, how much is it going to cost us? És ugye egyből megkérdezte, hogy ez mennyibe fog kerülni. I got 0. 0. I said, and we get spending money too. És még költünk is majd azért, hogyha And they said, we get to hang out with Tamás for a week. egy hétig velem lesznek. She goes, okay, let's go. Oké, menjünk. That's my kind of deal. Tehát ez volt a nézőpontom. Now, believe it or not, very successful people actually want all their friends to be successful. A sikeres emberek igazán azt akarják, hogy a barátaik is sikeresek legyenek. You'll hear people say, oh, he's a rich guy, he's got to be a bastard. És így nagyon sokan azt mondják, hogy hú, ő gazdag, akkor biztos, hogy igaz ember. But some of the nicest people I know in the world are millionaires. De azok az emberek, akiket én ismerek, és tényleg nagyon kedvesek, azok dollárbilliómosok. They donate Milliárdosok. lots of money to their church or their charities. Rengeteg pénzt adnak, ugye vagy a templomuknak, vagy egyházuknak, vagy a különböző ilyen jótékonysági dolgoknak. They invite their friends over to their mansions all the time. Állandóan hívják a barátaikat a nagy házaikba. I mean, when I was really poor, one of my best friends made a lot of money. Amikor nagyon szegény voltam, egy barátom nagyon sok pénzt keresett, hirtelen. And he would buy my wife and I dinner all the time. And I'd accept it. És állandóan vett nekünk vacsorát, és az a helyzet, hogy elfogadtuk. He'd invite us to his house to have beautiful dinners and go water skiing. És meghívott minket vízisíelni, meg a házába, hogy ott tegyünk. Because that was his joy, was to share with Mert ez us. volt az öröme, hogy megoszta ezt velünk. When I became a millionaire, I turned around and did the same thing for my friends. És amikor én milliómos lettem, akkor én is ugyanezt kezdtem el csinálni az én barátaimmal. I didn't give my friends money. Nem adtam nekik pénzt. I gave them my time. Az időmet adtam nekik. I paid for dinners. Vacsorákat. You have 12 people to dinner and you pay the whole bill. It's Meg még expensive. 12 ember, és én fizettem a csekket, ugye ez azért pénz. But when you have a lot of money, it's fun. You go, okay, no problem. De hogyha van pénzed rá, akkor ugye ez nem gond. So it's not about the money. Tehát nem a pénz a lényeg, It's about the freedom. hanem a szabadság. Right? If you want to go somewhere tomorrow, let's say you want to go to Italy for a month with your family. Mondjuk múltkor eldöntöttük, hogy egy hónapra Olaszországba megyünk. Would you like to go tomorrow? Ki az, aki holnap szeretne menni, ha akarsz Olaszországba menni, igaz? Just for fun? Csak élvezem, menjünk, egy a fene. Egyszer élünk. Yeah. It'll cost you about $20,000. És ez az egész mondjuk 6 millió forint. So the whole thing about sales is to be the master of your own destiny. A lényege az értékesítésnek, hogy az értékesítésen keresztül, ha mesterévé válsz, akkor a sorsod urává válsz. Because like up here, the biggest battle Mert ugye a legnagyobb harc a világon az mi? in the world, right? Miért folyik a legnagyobb harc a világon? It's actually not the Russians versus the Americans. Nem az amerikaiak az oroszok ellen. It's not the Iranians versus the Americans. Nem az irániak az amerikaiak It's not ellen. the Africans versus the Americans. És nem az afrikaiak az amerikaiak ellen. It's the battle that goes on every single day. Ez az a harc, ami minden nap zajlik. How do I convince my boss to give me more money? Hogyan győzzem meg a főnököt, hogy nagyobb fizetést adjon? You know, and people look at it wrong. I've had employees that say, I've been here 10 years, I deserve a raise. Volt olyan alkalmazottam, aki 10 éven keresztül mondta, hogy megérdemlem az emelést. And I always say, you shouldn't ask me for more money. És én mondtam neki, hogy nem kéne, hogy kér tőlem többet. You should show me how the company can make more money and you make it happen. I'll pay you a lot of money. Azt kéne megmutatnod, hogy a cégnek hogyan megy majd jobban, és ha azt te eléred, akkor adok belőle. My top 2 sales guys do 80% of the sales of the company. A top elit értékesítőim a bevétel 70%-át hozzák. They make 4 times as much money as the top executives. 4-szer többet keresnek, mint az amerikai ügyvezetők. And my executives go, how can I get a raise? Oké, bocs, tehát ugye az ügyvezetőnél a legjobb értékesítője 4-szer többet keres,
úgyhogy jöttek az ügyvezetők, hogy hogyan tudnak több pénzt keresni. Figure out how to increase the sales. Hát nézzük meg azt, hogyan tudjuk az értékesítést még följebb vinni. And they go, I'm not a salesman. De egyből mondták ezek az ügyvezetők, de hát én nem vagyok értékesítő. And I go, yes, you are. Dehogy nem. Everybody in the company is a salesman. Mi egy értékesítési cég vagyunk, itt mindenki az. My legal assistant is always selling the states, the United States, on that we have enough paperwork in there. Ugye maga a jogi tanácsadóm papírokkal adja el az USA-nak, hogy mi ezt csinálhatjuk, amit csinálunk. We're all selling Mindenki elad. all day long. Minden nap. So the question is, how do you make $1 million? Szóval a kérdés az, hogy hogyan lesz neked sok pénzed. Right? Így van? Except we got, no, I don't need $1 million. Okay. Nem kell pénz. You don't have to listen the rest of the day. Akkor nem kell figyelni tovább. The truth is, these 55 advices for a salesman are my successful actions and my friend's successful actions in 30 years of sales. Az az igazság a könyvről, hogy ez az 55 tanács az én sikeres akcióim, és a barátom, az orosz barátom sikeres akciói igazából az elmúlt 30 évből. There's no magic shot in the butt. Boom, oh, I'm a salesman. Sajnos nincsen ilyen mágikus injekció, amit így beadunk valakinek a seggébe, és akkor már tud eladni. It takes drilling and drilling and drilling and drilling on the successful action. Gyakorolni kell azt, hogy hogyan kell jól csinálni. Go to the next slide. It also takes a belief in something that's bigger than you. Hinned kell valamiben, ami nagyobb nálad. Do you realize that if your dreams get squashed, you become less alive? Amikor a céljaidat összezúzzák, akkor kevésbé vagy élő. How do you feel? Who's ever told somebody, I would really like to do this? Ugye milyen az, amikor valakinek mondod, hogy ezt igazán meg akarom csinálni, And someone said, that's stupid. és valaki azt mondja, ez hülyeség. Do you feel more alive or less alive? Ugye jobban életben érzed magad, vagy azt érzed, hogy inkább halott vagy? It's even worse when you say, oh man, I would really like to do this, and then you tell yourself, oh no, I can't legrosszabb do az it. az, amikor kitalálsz valamit, de már saját magádnak mondod, hogy ez sok lesz. Who's ever done that? Ki az, aki csinált már ilyet? Oh, I don't think I can do that. Nem tudom, hogy meg tudom ezt csinálni. I'm not smart enough. Nem vagyok okos eléggé. I'm not pretty enough. Nem vagyok szép eléggé. I'm not fast enough. Nem vagyok gyors eléggé. No, man, do not be your own worst enemy. Ne legyél a legrosszabb ellenséged. The reason that we do trainings and seminars, I do drills with my salesmen every day, Minden nap gyakoroltatjuk az értékesítőket pont ezért. is to help you not beat yourself up. Azért kell gyakorolnod, hogy ne magadat verd szét. Why is Elon Musk a billionaire? Miért ez a Musk egy milliárdos, dollármilliárdos? You know that Elon Musk, when he was a kid in South Africa, got beat up all the time? Ezt a srácot, ő dél-afrikai, Elon Muskot minden nap megverték, amikor kicsi volt. Then he moved to Canada when he was older because his mother was Canadian. Aztán Kanadába mentek, mert az anyja kanadai volt. So he had a South African passport, then he had a Canadian passport. Úgyhogy 2 útlevele volt, egy dél-afrikai és egy kanadai. Then he comes to the United States Aztán bejött az USA-ba, and gets a student visa and becomes a US citizen. aztán ott ugye tanuló lett, és majd állampolgárságot is kapott. Here's a guy who was beat up as a kid. Minden nap megverték gyerekként, But the one thing he never let get beat up was his dreams. de nem engedte, hogy kiverjék belőle az álmait. Elon Musk wants to change the planet. Ő meg akarja változtatni a világot. He wants solar energy everywhere. Mindenhol napenergiát akar. He wants rockets that go to the moon and Mars and the stars. És akar rakétákat, ilyen űrhajókat, amik elmennek a Holdra és a Marsra. He doesn't let anybody squash his dreams, including himself. És saját magát se, és más sem engedi meg, hogy összezúzzák az álmait. Do you know that this guy borrowed $500 million from the US government? Tudtátok azt, hogy az amerikai kormánytól $500 millió kölcsönkért? Really? Yeah, give him a hand. Megtapsolhatjuk. Here's a South African, Canadian, almost American.
Tehát itt van egy dél-afrikai, kanadai, majdnem amerikai, convinces the U.S. government to give him $500 million to use for the Tesla. és eléri az amerikai kormánynál, hogy $500 millió tegyenek a Teslába. $500 million. $500 milliárd. And then the Tesla goes, phew. És a Teslának bejött. Now, first off, was Elon Musk a good salesman to convince the U.S. government to trust him with $500 million? Azon arra gondoltam, hogy ez egy jó értékesítő, ha $500 milliárdot kiszedett az amerikai kormányból. Pretty damn good salesman. Nagyon jó értékesítő. But he believed in himself, and he believed in something much, much bigger than himself. De az a lényeg, hogy ezt csak úgy tudta megcsinálni, hogy valami nagyobb a hit, mint ő saját maga. And if you're thinking to yourself right now, well, yeah, but that's Elon Musk, I can't do that. De ha azt gondolod, hogy hát ez Elon Musk, én nem biztos, hogy ezt meg tudom csinálni, You got to start hanging around with different people. akkor cseréld le a barátaidat. You got to find successful people to hang around with. Találj sikeres embereket, akikkel töltöd az idődet. And you got to tell each other, let's go do something huge. És mondjátok egymásnak, hogy csináljunk valami óriásit. How huge? Mekkora óriásit? Let's be the biggest in Budapest. What? Let's be the biggest company in Budapest. Győzzük le Budapest legnagyobb cégeit. Okay, that's pretty good. Ez jó. How about the biggest company in Hungary? A legnagyobb cégét egész Magyarországnak. Okay. Oké. How about the biggest company in Europe? Európa legnagyobb cégét. Now, at some point, you're going to go, oh, that's too big for me. És lesz egy pont, ahol azt fogod mondani magadnak, hogy ez túl sok nekem. Just keep going until you hit the, I'm going to be the biggest company in the whole world. Okay, that's a little big. És menj addig, amíg azt nem mondod, hogy én akarok lenni a legnagyobb az egész világon, és But play the game with yourself. Like right now, just be thinking, like, how big could you be? de csak játszd magaddal ezt a játékot, akár most, hogy nézd meg, hogy meddig bírod. Tehát hol van a határod. Why do you think you go to Jedi training? Tehát mit gondolsz, hogy miért tartjuk mi ezt a Jedi tréninget? Who's done the Jedi training? Egyébként ki csinálta meg a terembe? Do you feel bigger after the training? A tréning után nagyobbnak érzed magad? Do you feel like you could do more? Azt érzed, hogy többet tudsz tenni? That's what life is about, man. Ez az egész, amiről szól az élet. Trust me, I was married to someone else before my first wife, and I said, oh, I would love to have 2 houses and a helicopter. I mean, I had nothing at the time. Volt egy korábbi feleségem is, az első feleségem előtt, ezt mondta szó szerint. I didn't even have one house yet. És azt mondta neki, hogy 2 házat akarok és egy helikoptert. I said out loud, oh, I was 22 years old. 22 éves voltam. I would love to have 2 houses and a helicopter that I have to fly back and forth. 2 ház és köztük a helikopterrel megyek. Because I saw that on TV once. Azért, mert tévén láttam. She goes, És ezt mondja nekem. you should just be happy with one house. Egy ház is elég lesz, jó? We were divorced after that. Elváltunk. My wife goes, can we also get another helicopter for the kids? Ha viszont a mostani feleségemnek mondanék ilyet, egyből rátromfol, hogy figyelj, és a gyerekek milyen helikopterrel fognak utazni, kell még egy. Yeah. So you gotta find people that is a successful group right around you. Kell találnod embereket, akik sikeres csoportot alkotnak körülötted. And when you think of something big, I mean, this is Nelson Mandela in Ez South Nelson Africa. Mandela szobra, Dél-Afrika. My wife and I were invited to South Africa to meet with the 10 African kings. Elmentünk Dél-Afrikába, mert tehát királyságok vannak ott, és 10 dél-afrikai király meghívott minket, hogy beszéljenek velünk. And we got to spend the day with these guys and their whole families. És velük, és ugye hozták a pereputyot is, egy egész napot töltöttünk. And it was interesting because they own all the land in South Africa. És nagyon érdekes, mert az a szituáció Dél-Afrikában, hogy övüké a föld. But they don't have any money. De nincs pénzük. So the government keeps trying to bribe them with money. És ugye pont ezért az állam folyamatosan próbálja lefizetni őket pénzzel. To take their land. Hogy elvegyék a földet. And they said, no, we'll keep the land. És mondtam nekik, hogy tartsák meg a földet. But then one king kept saying, well, can you give me $1 million? De azt kezdte mondani egy király, de tudsz adni $1 millió? I said, no. Nem.
if I give you money, you'll just spend it, then you'll ask me for another $1 million. Ha csak pénzt adnék, elköltenéd, és amikor elfogy, kérnél megint. And he was pretty smart. He goes, well, that's true. És nagyon okos volt, úgyhogy egyből mondta, hogy ez igaz. I said, how about if we train your young people how to read better and how to sell and how to work? De mi lenne, hogyha a fiatalabb generációt megtanítanánk írni, olvasni, és eladni, és hogy hogyan kell üzletet csinálni, és akkor ők... And it took us all day to sell them the idea. Egész nap ezt az ötletet próbáltuk eladni nekik. But now my wife and I are friends with Nelson Mandela's family, and we're working with them to teach the young people how to read better and how to work better and how to produce more. De azóta megvan a kapcsolat Nelson Mandela unokájának a unokaöccsével, tehát ilyen második generációs történet, és azon dolgozunk, hogy hogyan tanítsuk meg ezeket a fiatal generációt erre, hogy írjanak, olvassanak, értékesítsenek. You know, if you teach a man how to fish, he can feed himself for life. Hogyha megtanítod ugye horgászni, egész életében fogja tudni etetni magát. That's what this is, man. És erről szól. That's what this day is about. Erről szól ez a nap. It's to inspire you. Hogy fellelkesítsünk titeket. To think of something bigger than yourself in today's meal. Hogy gondolj valamire, ami nagyobb nálad. Gondolj nagyobb dologra, mint ez a hús itt. Because when you have a big dream, mert van egy nagy célod, goals, it makes you wake up in the middle of the night going, I really want that. Éjszaka felébredsz, és igen, ezt akarom. That makes you go and practice and practice and practice. Aztán gyakorolnod kell, és gyakorolnod kell. Because I'm going to guarantee you right now, you will not make $1 million if you don't know what you're selling better than anybody else. Mert nem fogsz csinálni $1 millió, ha nem tudod azt, amit eladsz, jobban, mint bárki más. Tehát magát a terméket nem ismered eléggé. You have to know how people react and how to handle people. Tudnod kell, hogyan kezeld az embereket, hogyan reagálnak, és hogyan kezeld a reakciókat. And the secret to all of it is communication. És a trükk az a kommunikáció. That you literally can get in communication with a person. Hogy kommunikációba tudsz kerülni bárkivel. With one look, you can look at someone and go, okay. Ránézel, ugye, te meg ő I'm going to get to know who this guy is. És tudom, hogy ő ki lehet. I'm going to find out what he really wants. Tényleg meg akarom tudni, hogy ő ki lehet. And I'm going to get him to tell me what he really wants. És mondja el nekem, hogyan vegyem rá, hogy mondja el nekem, hogy ő tényleg mit akar. I'm going to find out how to give it to him. És hogyan tudom én ezt neki szolgáltatni. And I'm going to get paid. És még ezért még fizetnek is. Because I'm going to close them. Azért, mert ugye zárom le. You do the whole thing. The communication is the whole thing. It's the hello. Ugye ez a kommunikáció, tehát hogy hello. How you doing? Hogy vagy? What do you want? Mit akarsz? I got that. Értem. Give me a check. Add oda a pénzt. Ugye ott csekket kérnek Amerikában, mi meg kártyát vagy készpénzt. This is how you close people. Így zársz le embereket, ennyi? Now that sounds simple. Lehet, hogy túl egyszerűen hangzik. But there's drills that you can do that make you an expert at each piece of the communication. De ezen a Jedi képzőn begyakoroljuk a 39 részét a kommunikációnak. Including asking for the money. Azt is, hogy hogyan kérd el a pénzt. Without flinching, like, oh. Anélkül, hogy valami történne így. You know, maybe could you give me the money next week, or like számíthatunk jövő héten a pénzre? You can write a check and date it for 2 months from now, and I'll hold it carefully. Hogyha esetleg ezt így odaadnánk, akkor 2 hónap múlva át tudná utalni? Like you're so confident. Annyira magabiztos kell, hogy legyél. You get such confidence in yourself and your ability that you can walk into any country of the world. Igazából annyira magabiztossá válhatsz, hogy bármilyen országba elmehetnél, and ask people for money. És kérhetnéd az emberek pénzét. But you don't just ask them for money. De ugye nem csak pénzüket kéred. You find out what they really want. Rá kell jönnöd, hogy mit akarnak. You look them in the eye and you go, hello. Belenézzel a szemükbe, hello. You build trust in 30 seconds. 30 másodperc alatt kialakítod a bizalmat. But that's only if you're selling something that you really believe in and it's bigger than you. És ez csak akkor van, hogyha egy olyan dolgot árulsz, amiben tényleg hiszel. You have to be inspired every day. Minden nap képesnek kell lenned, ugye feltöltődve neki kezdeni a napnak. I didn't decide to have $1 million and then
a genie came down and gave me $1 million. Ez nem úgy volt, hogy jött egy dzsinn, és akkor mondta neki $1 millió, és odaadta. I had to get fired twice, Kétszer kirúgtak. sell myself into a new job, Ugye el kellett adnom magamnak egy új munkahelyet. sell that same guy that I'm a worthwhile risk to start a business with, Aztán el kellett adnom az illetőnek, hogy kezdjünk egy új üzletet közösen. hire and train 150 people, Felvenni és kiképezni 150 értékesítőt. make sure they worked hard every day, Elérni, hogy minden nap keményen dolgozzanak. drill them on how to say hello. Gyakoroltatni velük, hogy képesek legyenek What do you hellót need? mondani. Here it is. Tessék, itt van. Give me the money. Kérem a pénzt. And then 18 months later, I had $1 million. És 18 hónap múlva ott volt az $1 millió. But if a poor boy whose grandmother's from Warsaw, Poland can do it, you can do it. De egy szegény gyerek, akinek a nagymamája egyébként lengyel volt, meg tudja csinálni, te is meg tudod csinálni. Hello, my friends. I can't wait to come see you in September. I'm joining Tomasz Kaza. We are going to have a lot of fun. I'm going to share my secrets of how I made millions and millions of dollars starting with nothing. So I hope to see you in September. Have a great day.